csapatokat külön szeretettel köszöntök, és elmondanám röviden, hogy ma már negyedszer rendezzük meg a Magyar Ifjúsági Robotkupa bajnokságot. Ez a bajnokság része egy világméretű projektnek, aminek az a neve, hogy RoboCup. A RoboCup projekt 1997-ben indult el USA és japán kutató professzoroknak a kezdeményezésére, akik robotot fejlesztenek, illetve a mesterséges intelligencia területét kutatják, és úgy döntöttek, hogy minden évben a világ valamelyik országában rendeznek egy versenyt, meg párhuzamosan egy tudományos tanácskozást. A tudományos tanácskozáson a professzorok, a kutatók, fejlesztők mondják el legújabb eredményeiket, a versenyeken pedig a fejlesztő csapatok, már a robotot fejlesztő csapatok bemutatják az elért innovációs fejlesztési eredményeiket, és a létrejött RoboCup bizottság minden évben tesztfeladatokat tűz ki a fejlesztő csapatok elé. Ezek a tesztfeladatok eleinte csak a robotok futballozására vonatkoztak. Azt jelentette, hogy ugye akkor a FIFA szabályhoz hasonló szabályok alapján futballmérkőzéseket kell játszani a robotoknak. Eleinte csak kerekes robotok voltak a versenyen. 97 óta lehet követni a fejlődésüket a robotoknak, és tudjuk, hogy ma már ugye két lábon járó, úgynevezett humanoid robotok játsszák a futballmérkőzéseket. Menet közben a futballmérkőzés tesztfeladat mellé felsorakoztatták társadalmi célokat megvalósító robotok tesztfeladatot, például katasztrófa esetén a helyszínen menekítő robotok segíthetnek be, és ilyen feladatokat tűztek ki, tehát ez egy újabb liga lett ezen a versenyen. Azután gondolva a szórakoztatás, hogy a robotoknak a fejlődése és elterjedése majd olyan nagyméretű lesz, mint jelenleg a számítógépek, a PC-k, a personal computerek, akkor majd eljutunk oda, hogy a robotokat szórakoztatásra is használják, meg a háztartásokban otthoni kisegítő robotok lesznek. Tehát ma már olyan tesztfeladatok is vannak, hogy egy lakásban, egy háztartásban mit tud segíteni egy robot, tehát ilyen robotokat fejlesztenek. Ezek meg a szórakoztatás, hogy színpadi előadásokat tartsanak a robotok, vagy táncoljanak, ilyen robotok fejlesztői is megmérkőznek évente a világversenyen. Mi magyarok csak a 2007 óta, tehát ugye 4. éve tudunk becsatlakozni ebbe a projektbe, annak is, a projektnek is a ifjúsági kategóriájában, ugyanis hát indult a felnőtt kategóriával ez a RoboCup projekt, 2000 óta ifjúsági kategóriája is van, az azt jelenti, hogy a általános középiskolások vehetnek részt, azért, hogy oktatás, megvalósítsa a projekt az oktatási célkitűzését is. Tehát nem csak a kutatási célkitűzését tudja így megvalósítani, hanem az oktatási célkitűzését is. És szerencsénkre itt a Nyíregyházi Főiskolán olyan körülmények alakultak ki, hogy meg tudjuk valósítani az oktatási célkitűzését ennek a projektnek. Természetesen az oktatásban is a megosztott tudást felhasználjuk, hiszen ennek a RoboCup közösségnek pontosan az a küldetése, hogy a felhalmozódott tudásanyagot megosztják a világban minden ország között, és a tapasztalatokat átadjuk egymásnak. Hát annak örülök, hogy jelenleg ezen a versenyen mind a 3 ligában tudtunk több csapatot is indítani. Viszonyítva az induláshoz 2007-ben még csak 7 csapatunk volt, ugye a Bánki
a középiskola, innen Nyíregyházáról, meg a apászai cserélni gyakorló iskolából állítottunk össze 7 csapatot, kezdetben és már abban az évben a minősítést megnyert csapatok ugye kiutaztak Atlantába a világversenyre. És azóta megnőtt a csapatok létszáma, megnőtt, most már azt tudom mondani, hogy több régióban kialakult egy-egy ilyen centrum, a magyarországi robotkupa versenynek az előkészítésére. Így most Nagykanizsán, Budapesten, Kecskeméten és Nyíregyházán van ilyen régiós centrum, ahol oktatás folyik, még egyenlőre fakultatív formában a RoboCup szabályoknak megfelelően az oktatás. Így történik, szakkörökben, fakultatív szakkörökben történik. Hát akkor most azt szeretném rövidre fogni, hogy a 3 ligának még már van szakfelelőse, tehát a táncligának Budapesten, Kancsár Dezső, itt a menekítő ligának Dezső Gergely tanár, főiskolai tanár, és a futballnak pedig a Simon Gyulányi, én vagyok a szakfelelőse, így akkor a mai napon különválunk a foci futballliga versenyhelyszíne. Ez a terem lesz, a menekítőligának pedig akkor a mellette lévő laboratórium lesz a helyszíne. És jelenleg akkor azt szeretném még, hogyha bemutatkoznának, mert a nevekkel ugye bajban lennék, bemutatkoznának a futballligában a mérkőzéseket levezető bíró és az asszisztensbíró. Üdvözlök mindenkit, én Heges István vagyok, és én leszek a bíró. Mindenkinek szeretnék bemutatni az asszisztensbíró. Fodor Bence vagyok, jelenleg főiskolai hallgató. Igen, akkor a menekítő ligában. A menekítő ligában 9 csapat fog indulni, ezen belül az általános iskolás primary kategóriában 4 csapat, a középiskolás secondary kategóriában pedig 5 csapat versenyez, majd fél 12-kor kezdjük a ligát, attól függetlenül, hogy a foci mikor fejeződik be. Hadd mutassam be a primary csapatok bíróját. Jó, elfelejtett idejönni. Ő neki a segédje lesz a tanár. Szintén mindenketten főiskolai hallgatók, illetve aki nekem a secondary kategóriában segíteni fog, néhány szintén főiskolai hallgatók. Köszönöm a figyelmet. És akkor még a csapatkapitányokat a futballban, illetve mind a 2 ligában bemutatjuk a versenyző csapatoknak a kapitányait sorba, jó? Tehát akkor először a futball csapatkapitányok jönnek ide, mutatkozzanak be. Tehát a NIF OMD csapat. NIF OMD csapatkapitánya vagyok, ez a főiskolai csapat. Mi erre csinálunk 2 robotot, és reméljük, hogy nyerünk. Igen, Üdvözlök mindenkit, mi a Bárkiból jöttünk, én a Bárki Soccer csapatvezetője vagyok. Ennyi elég. Köszönjük szépen. Én az Omni csapatnak a kapitánya vagyok, az apácainak a csapata ez. Szabó Ádám vagyok, az Ázadító csapatkapitánya, mi Kecskemétről érkeztünk. Köszönjük szépen, akkor jönnek a menekítők. Menekítős csapatkapitányok jöjjenek ide.